Ebben a videóban megmutatom, hogyan kötjük az emel-emel fordított szemet. Fordított oldalon vagyunk, és két szemet össze fogunk kötni. Előre vesszük a fonalat, simán átemeljük az első szemet, átemeljük a következő szemet is, majd mindkét szemet visszarakjuk a bal tűre, és a két szemet hátsó szálból fordítottan összekötjük. Próbálom mutatni, itt mindkét fordított oldalon, mindkét szembe dugom a tümet alulról, tehát megvan, és a két szemet fordítottan összekötöm. Nézzük még egyszer.